Úgy tudom, támadás érte önöket. Nem, itt nincs semmi különös. Valaki más lehetett. Nem, aki más lehetett. Nem, aki más lehetett. Nem. Megint megtámadtak bennünket. Küldjenek segítséget a Sandsterlingre, de rögtön. Nem. De rögtön. Nem. De rögtön. Nem. Ismét tűz alá vettek. Ennek örülök. Azonnal jöjjenek a bolygóra. Nem. Ennek örülök. Átengedte a szállítmányt annélkül, hogy megpróbálta volna megállítani az idegenek. Elfüggesztem! A döntés az ön kezében van. Elfüggesztem! De rögtön. Johnson. Miért, kedves admirális? Nem kívánok csalódni magában. Különös. Iszonyúan nehéz feladat. Nem. De rögtön. Nem. De rögtön. Nem. Nem. Johnson. Elfüggesztem! De rögtön. Egy pillanat. Azonnal kapcsolom. Rögtön. Egy pillanat. Rögtön. Azonnal. Rögtön. Nem. De rögtön. Elfüggesztem! Nem. Ügyes. Miért, kedves admirális? Csak azért, hogy közöljem. Az Android Project nem volt 100%-os. Ügyes. Nem. De rögtön. Nem. Elfüggesztem! Nem. Ügyes. Nem. Sikeresen megoldotta a feladatot. Kiváló eredménnyel végeztem az egyetemen. Ügyes. Most mennem kell. Szia. Ennek örülök. Szia.